Jó, Igen, nem most visz. ebből jössz vissza, igen. Tényleg Nem amúgy. most ott állsz előtt volna. Na, geci. Monában. A kurva anyádat, te bizitett. Lesz ide. Hogy játszom ezt meg? Geci, azért mentem vissza, mert láttam azt, hogy jöttek mind a ketten. Á, geci! Faszopó már! Tényleg, bazd meg! Miért Ez a behúzós csinálod? kurva! Direkt csinálod? Faszopó, geci, nem, bazd meg! Ez Direkt? undorító vagy valami. Azon mentek. Gyere. Ádám, úgy le vagy már, miért abba ütöttél? Miért nem úthoz Jó, most ütöttél csak be? ennyit csinálsz. Megy le a egész csánk életében, előtt, megy le a így csánk előtt. Hát nem hiszem el, Ádám. Ah. Na, most például őszinte leszek, geci szar volt a lokkolt kamerával, nem láttam semmit. Nyomorék szarcsem, bazd meg. Jón, mert ezt kell játszanod, te faszopó kutya, hogy anyádat felem telébe a faszopó kutya anyádra egy büdös nyomorék. Retén szar. Arra megy való, bazd meg, hogy az emberek átnéznek rajtad és sejüket törőjék ki vele, bazd meg. Mi? Azt mondta, nincs Nem kedve. nyomod fel, az rányom, az igen. Akkor ne. Akkor szenvedjünk még egy kicsit jó. Most őszintén mondjuk, ki nem nyomott rá az ilyenre. Gondolom a Vénigó. Az biztos, De hogy ketten voltak. valaki nem vallja be. Kapjátok el. El lesz út, jó. Hát mindjárt halni fog. Az nem kellett volna az a flash, ez teljesen fölösleges volt, de jó. Ádám jön a Nautilus. Ádám jön a Nautilus. Hát mintha a falnak! A falnak beszélek, kajak! Hihetetlen! Hát hihetetlen, Geci! Kajak a falnak, nézd itt, Nem ennek, tudtam honnan jön. ennek beszélek. Micsoda? Jó a forma. Ezt figyeljétek! Mi? Azt a... Ez mi volt? Az. Jó, ügyes vagy. Semmi gond nincs.